De egy ilyen jó kis speciális technikát fogok hozzá használni, és akkor azt most így... Na, mutasd! Szóval, hogy úgy készül ez a dolog, hogy elkezdek szépen ilyen hát talán rétegeknek mondhatom felépíteni, és fölülre mindig egy kicsivel hosszabb buborékot teszek, mint ide alulra, és akkor ez majd kicsit szépen ilyen kis oldaltáska jellegű lesz, tehát így most fejjel felé tartottam. Hát igen, hogy férjen is bele valami a táskába. Így van, meg szépen majd egy keretet is adunk neki, meg feketéből lesz majd a csatja, meg a rózsaszínből a váll. Csinálhatod, nyugodtan. Jó, hogy ezt ilyen gyorsan is tudod csinálni, aha, tehát most azt is nézzük. A Guinness rekorder. Hogy igen, most így lesz tesztelve. Na, esküszöm, megvárjuk, nézzétek, úgy mozog a keze, hogy nem tudjuk látni, merre vannak az ujjai. Figyeljünk meg, csal. Igen. Tehát most ami eddig történt... Ez még szórakoztató is. Igen. Tehát nézni is jó. Talán most itt ugye látszódik, hogy egy kicsit adtam neki ugye egy ilyen ívet. Annyi, hogy a legvégén itt ezek a... ez már nem fog kelleni. Hoppá. Csak így szépen leengedem. Ja, hogy az úgy megtartja magát, mert már annyi csomó van ott. Csomó van rajta, aha. Ezt így gyorsan így megkötöm. Aha. És akkor ez így most már így az első része, ez így készen van. Nagyon jó. Ugye most fogok egy következő rózsaszínt. És akkor ezzel most annyi fog történni, hogy ide szépen belekötöm. És akkor amit csinálni szeretnék, az nagyjából egy olyasmi, hogy ezt így szépen itt áthúzva, itt a túloldalra átjöve, egészen pontosan ide most felkötöm, csak lemérem a hosszát, így. Ez már nem... Jézusom! Hát ezért látványos még inkább ez az egész. Ugye mondtam a flow élményt. Hát a flow élmény, igen. Ez persze. És ez szerintem addig klassz, amíg te is ennyire élvezed. Hogy még egyszer? Hogy ez addig klassz dolog, amíg te is ennyire élvezed. Persze, én mindig mondtam, hogy igazából most így nagyon leegyszerűsítem, az a munkám, hogy én jól érezzem magam oda, ahova megyek. De tényleg. Mert hogy abban is meg tudsz erősíteni, hogy felnőtteknek is csináltál már, és hatalmas élmény. Persze, ugye céges parti buli? Hát el tudom képzelni, hogy látványilag is. Így van. Ugye az benne igazából nagyon jó, hogyha az ember bármit meg tud csinálni, csak közben mutatom egyébként, hogy nagyjából így, hogy nagyon jó. Hogy az benne nagyon jó, hogyha bármit meg tud az ember csinálni, béka király, a kis cuki, kis csiga, abszolút kihozza mindenkiből a gyermeket. Közben mutatom, hogy akkor így rá. És akkor már jön a füle? Jön a füle most? Így van, az majd most még itt lesz. Még ebből csinálunk neki egy csatot is. Így. Ezt úgy fogjuk megcsinálni, ezt addig ide félreteszem. Ebből lesz először a... Bocsánat ezért. Mert még így. Egyszer ebből lesz most majd a csat, illetve majd a fülét meg fogjuk még csinálni. Ide jön hozzá a csat, de szépen beletesszük. Így. Ahol eddig vagyunk, az most igazából annyi, hogy rákerült ez a kis virágdísz, illetve tettem neki egy ilyen kis lehajtott kis részt, ugye? Aztán kis dísz. Mert akkor ugye ebből ez így megvan. Most ami még kell, hoztam ugye magammal egy kis kézipumpát is, és még egy utolsó. Varázslatban van részünk, lányok. Mert hogy szerzek még egy darab rózsaszín léggömböt, és ezt felfújjuk, és ebből lesz már csak így ez a váll rész. Hihetetlen. És ez mindig, ez nem hogy kéz, ez mindig zsebben lehet a Gergőnek. Mert ugye ide szépen, hogyha ezt így beletesszük, akkor ezzel már csak meg kell ezt a várrészét talán így. És a műsorunk jelképe elkészül. Wow! Elengedheted, az olyan vicces. Fogd meg! Na, mert hogy igazából ezzel így akkor így el is készül. Szuper!
Hát most el tudjátok képzelni, hogy akkor a gyerekek hogy örülnek, ha mi itt felnőttek is. Valahogy teljesen ugye visszamegyünk gyerekbe és tudunk örülni. Lilla, egyébként te tudod követni a babáknak a sorsát? Tehát a kérések feléd érkeznek, de aztán, hogy örülnek, hova kerülnek, tud ez segíteni, akár egy beteg gyereket meggyógyítani? Én szoktam kérni, hogyha lehetséges, akkor küldjenek fotót gyermekkel és a babával. Úgyhogy elég sok fotót kaptam már, és nagyon jó látni, hogy így tartják mosolyogva a kis képmásbabát, vagy akár csak egy sima babát, amit én készítettem. Megérkeznek visszajelzések, tényleg, hát volt, amikor az anyuka elsírta magát, amikor meglátta a képet, amit küldtem, hogy akkor ilyen lesz a baba. Illetve hát ilyen kis történeteket mesélnek, hogy például az óvodába a beszoktatáshoz vitte magával a kislány a babát, ez sokat jelentett neki. De most, hogy segítsünk másoknak, igen. Az egyik babát te is szeretnéd felajánlani. Ja, igen, igen. Melyik is az? Igen, hát ő ez a baba. Már érkezett hozzám 2 ilyen kérés is, hogy egy Down-szindrómás kislányokat fessek meg. Hát őt most ide festettem a stúdióba, tehát nem egy konkrét fotó alapján, de akkor szeretném ezúttal most felajánlani egy olyan család részére, ahol Down-szindrómás gyermek él, és ha szívesen fogadnák ezt a babát, akkor meg szeretettel adnám. Hát ez egy nagyon szép gesztus. Köszönjük. Egy báb előadás után van arra lehetőség, hogy beszéljetek a gyerekekről, mindarról, ami ott zajlott? Vagy visszajelzés, akár egy óvodai csoport, ha ott van? Egyrészt rögtön kapunk visszajelzést, tehát hogyha tetszik a gyerekeknek a mese, is örülnek, és bekiabálnak, így van, ami motiváló és rendkívül szórakoztató is egyben. Ugyanakkor a pedagógusoktól mindig kérjük is, meg is kapjuk a visszajelzéseket, hogy tetszett, nem tetszett, hogy feldolgozzák sokszor az óvodában vagy az iskolában magát a mesét, de ahogy említettem már, az is előfordul, hogy mi készítünk drámafoglalkozást, és akkor egy-egy csoporttal tudunk foglalkozni az előadás és megvan a tematikája, hogy ott mik kerülnek előtérbe? Igen, van egy csapásvonal, igen, és hát nyilván korosztályfüggő, most egy óvodás csoporttal nem úgy foglalkozunk, mint egy iskolás csoporttal, tehát drámapedagógiai szempontokat figyelembe véve dolgozunk, hát nyilván bábokkal, és sok-sok játékkal, hogy az adott témát azt a gyerekek még inkább a magukévá tehessék. De gondolom, hogy témákat ezek a fiatalok is felvetnek. Hát, hogy ez így viszi tovább, nem? Hogy, igen, fel is vetnek, bár én most ezt tudnék csatlakozni, mert nálunk például nem csak öröm van, ez most így eszembe jutott, hanem hogy például nagyon sok nehézség is. Tehát ugye azért egy egynapos foglalkozás, mondjuk 9-től mondjuk, mit tudom, délután 4-ig, azért nagyon sok megküzdés van például. Vagy van sírdogálás is, tehát hogy az is előfordul, hogy valaki elkeseredik. És én azt nagyon szeretem, hogy egymást átsegítik ezen. Tehát volt, hogy az egyik kislánynak valami nem ment, és akkor elsírta magát, és többiek mentek oda megölelgetni. És például legközelebb egy másik foglalkozáson, hogy nagyjából pont ugyanazok a gyerekek voltak, és akkor valamelyik már szólt, hogy most én fogok sírni, de már nem sírt, hanem csak oda mentek és megölelgettek, és ezért már nem kell, de tudtuk, hogy most nehézsége van például. Tehát, hogy ezt rögtön lehet látni, hogy akkor mivel küzd. És én még szoktam is hagyni sírni, igen, én is szoktam, tehát szoktam szólni, hogy az ilyen. Hát meg eleve, ha alkotunk valamit, abban benne van. Persze, akár pontosan. A tévesztési lehetőség, igen. Hogy a baki vagy nem megy, de hát ezáltal is tudnak tanulni. Hogyne, hogy ezen át kell esni, igen, meg akkor tovább kell. Végülis azt szoktam mondani, akkor csak folytassa. De hát te is kapsz olyat, nem, hogy Gergő bácsi, én ezt most meg akarom tanulni, és odaáll eléd egy kis kalandor. Persze, persze. Egyébként én ezt mindig bátorítom is, tehát hogy valaki odajön hozzám, akár milyen idős korában, hogy ő szeretne akár csak egy lufi kutyát megtanulni, miért ne? Hát erről szól igazából és az akkor egész átadod alkotás. a tudományt, tehát te meg persze, is tanítod. Nagyon szívesen, hogyne, persze. Persze. Mi volt a legextrémebb, amit neked el kellett készíteni? A legextrémebb dolog az nem rendezvényen történt. Én viszonylag többet járok most már oktatni, és most már 4-szer volt alkalmam az Egyesült Államokban is lufi hajtogatást oktatni, és pont egy évvel ezelőtt januárban voltam Floridában, Orlandóban, ahol csináltam egy panda jelmezt. És ez a panda jelmez, ez nagyjából kb. 400 léggömbből készült, és rendesen volt keze, lába fölvehető, óriási nagy feje, és ezzel a jelmezzel utána később Las Vegasban nyertem egy második helyezést egy versenyen. Talán ez volt eddig a legjobb.
akkor ki lehet mondani, hogy bármit kérünk, meg tudod csinálni? Igen. Azt a mindenit. Tehát egyből ott van a fejedben, nem kell gondolkodni, nem kell hát az azért előre... nem teljesen így van, de van, amit előre, de persze. Inkább azokat a dolgokat kell előre megterveznem, ami mondjuk nagy méretben készül. Igen. Mert ugye azok már részletdúsak, azok már kicsit jobban hogy hasonlítsanak, mint mondjuk akárcsak egy ilyen kis picúr figura. Azokra már azért egy picit úgy előre el kell gondolkodnom. De mindig vannak örökérvényűek, nem? A mesékben is, a történetekben, mint ahogy akár a varázslós mese, az most ott van a tudatunkban, és ehhez kell kapcsolódni a mai gyerekeknek, de azért jócskán eltávolodtunk már sok mindenben a játékterén a mi gyerekkorunktól, nem? Hogy hova tartunk. Tehát te próbálsz visszahozni valami szépséget? Igen, valami természetességet, hogy nem tudom, ne azt érezzék a gyerekek, hogy valamilyennek lenniük kell, amik ők igazából még nem. Tehát, hogy sok olyan játékot éreztek, kérdezhetném így is, amit inkább nem adnánk a gyerekeink kezébe? Én sokszor kifordulok játékboltokban, mert nem találok olyat, amit szívesen odaadnék. És így, amikor elkészül egy baba, akkor meg teljesen azt érzem, hogy ez olyan, amit nagyon szívesen adnék. Tehát, hogy annak minden részletét igyekszem úgy tényleg megcsinálni, a ruhától kezdve a hajukig, hogy olyan legyen, amiben benne van a szívem, lelkem. Nem szoktad őket így elnevezni? Hogy ne, mert akkor még inkább kötődik egyébként az ember hozzá, és nehezebben adja túl, nem? De elszoktam egyébként. Még nehezen is válok meg némelyiktől. Hát meg biztos, hogy van is olyan, amitől nem is szeretnél is, az a tiéd vagy a gyerekeid. Szóval mostani játékok. Bennem az érték szó fogalmazódott meg, hogy a színházban is arra törekszünk, olyan történeteket választunk, ami értéket közvetít, mert az ember bekapcsolja a tévét, és nem mindig azzal találkozik szembe, amit mondjuk szívesen megmutat majd a gyerekeinek. Vagy ha én visszagondolok, hogy én milyen meséket néztem, hát nem biztos, hogy megmutatom majd a Matyinak. Viszont a színházban meg tényleg azt gondolom, hogy olyan klasszikus történetek vannak, akár egy árgyírus, akár egy hamupipő, ami olyan dolgokat, olyan gondolatokat, olyan problémákat vet fel, amivel találkoznia kell egy gyereknek. És nagyon fontos, hogy találkozom. Tudjátok, mi az érdekes, hogy mi most kaptunk jegyet karácsonykor, ugye 5,5 éves a kisfiam, hogy a Hókirálynő előadásra menjünk el, ha már mesék. És alapvetően nagyon tetszett neki, szép kivitelben volt, és csak jót tudok mondani. De megkérdezte, ugye 40. percben, pedig ennél már többet kibír, hogy mikor lesz vége. Mondom, nem tetszik? Tehát így odasúgom neki. Azt mondja, nem sok minden történik. Mert hogy ismerte a történetet, ilyen szempontból van annak történése, de a színben, tehát ami ott zajlódott, az azért nem egy változatos, ugri-bugri, másodpercenként vibráló dolgokat láttunk, és ugye ezzel vissza akarok csatolni oda, amit te mondasz, hogy más a léptéke. Ha én meg akarok mutatni egy régi mesét, nekem a varázsceruza például. Mennyire a szívemhez közel állt, ha már mondjuk azt mutatjuk, amit a tévében láthat a gyerek. És nem biztos, hogy úgy köti le a mai gyerekeket. Mondjuk Gömb Luffy, az létezett mondjuk akár régen is, meg most is. Persze, de érsz el változást. Persze, viszont azzal, hogy mennyire megváltoztak a mesék, illetve az, hogy a gyerkőcök most hogy játszanak, mondjuk ahhoz képest, ahogy játszottunk mondjuk mi annak idején, én is küzdök, mint ahogy úgy szerintem bárki, aki gyermekekkel foglalkozik. Tényleg, ahogy te is mondtad, annyira pörögnek a mai mesék, és annyira hangosak, látványosak, gyorsan változnak benne a képek, hogy ezt a feljebb tolt inger küszöböt már nagyon-nagyon-nagyon nehéz átlépni. Mi ezt szoktuk átlépni. Ugye? Azért pont ez a lényeg benne, hogy én mondjuk nekem van egy olyan diplomám is, hogy buddhista tanító vagyok, ezért így elég jól ismerem a meditációs folyamatokat közelről, és hogy nekem ez szándékos, hogy egy picit lelassuljanak, tehát hogy így belassítsunk, és pont ezzel a kicsit ilyen finom motorikával, meg ezzel az apró ilyen mozdulatokkal szerintem le lehet lassítani, és látom, hogy igénylik is. Tehát például művészeteket akár összekapcsolsz, el tudom képzelni, hogy ott, amikor úgy molyolnak a gyerekek, alkotnak, akár egy zene szól? Tehát kell, hogy a művészetek, vagy van olyan foglalkozásod? A zenével annyi van csak, hogy akkor nem tudnak beszélgetni. Inkább azt szoktuk csinálni, hogy
olyan van, hogy amikor nagyon szeretnének zenét, hogy akkor mindenki berakja a saját zenét, de akkor én is beszoktam rakni, és akkor mondjuk operát például, és akkor elkezdjük kitalálni, hogy mi történik. És akkor nagyon jól ki tudják találni, hogy még egy Wagnerben mi történik éppen a színpadon. Tehát nagyon érdekes az is, hogy be lehet nekik rakni Wagnert, és abszolút nem ellenkeznek, és akkor az a játék, hogy kitaláljuk, hogy jó, de és ez most az a zene, ez miről szól. És akkor például ilyen is van. Inkább így, hogyha folyamatosan a zenét hallgatunk, akkor az nehezíti azt, hogy egymással kommunikálnak, vagy akkor egyszerűen elkezdenek hangosabban beszélni. Tehát, hogy azt azért nem inkább. Mondjuk karácsonykor most volt, hogy akkor ment ilyen karácsonyi zene. De úgy inkább mindenki megmutatja a másiknak, hogy mit szeret, ami nem szokott, az sem mindig szokott jól elsülni, mert azért van, amit nem nagyon szeretünk, és a másik meg igen. Tehát, hogy a zene az pont nehéz. Inkább mi beszélgetünk. Tehát, hogy van olyan téma, nagyon sok ilyen, tehát tényleg tematikus mondjuk nekem van egy műhelyem, és ahol már így ruhát tervezünk, ott tényleg mondjuk újrahasznosítunk, és az egész ilyen újrahasznosításról, a mostani divatos ruhákról, hogy mennyi ruha kell például egy gyereknek is, hogy érdemes-e újat venni, hogy akkor a légkondiról, a jegesmedvékről, akik most már szegényeknek az életterük, az csökken le. Tehát, hogy inkább ők beszélgetnek, és én ezt szeretem. Hogyha meg játszani is, már mi nem játszunk inkább, de hogyha tényleg már azt lehet érezni, hogy nagyon szeretnének mondjuk mozogni, akkor ők maguknak kitaláltak egy játékot. Az én műhelyem egy ilyen ipari ingatlanban van, és akkor lenne az udvarán szoktak komandozni, és akkor az azt jelenti, hogy bujkálnak ott az emberek elől, és akkor egyszer portás elől kezdtek el bujkálni, és akkor az el is kezdett üvölteni velük, mert nem tudta, hogy miért bujkálnak előle. Tehát, hogy ilyen azért van, de ezt már ők találják ki maguknak, hogy akkor ők mit csinálnak. De mondom azért, mert ők nagyobb gyerekek. Igen. Tehát 8-tól fölfelé, és akkor van, aki már 14 például, ők már nem játszanak inkább, hanem vagy maguknak ki tudják találni. Ha már említetted, hogy kommunikáció, Judit, azért vannak interaktív olyan előadások, ahol mondjuk óhatatlan, hogy ugye, ha ismerik az előadást, akkor már előtte megszólalnak, mint ahogy kéne, de hogy eleve bevonjátok a gyerekeket? Van, fontos, persze, hogy része legyen. Igen, most nyilván ez egy 180 fős közegben kicsit nehezebb, de vannak kamaratermi előadások, vagy például a baba előadások, azok interaktívak, de csináltunk már Fehér lófiát, ahol a fehér lófia a gyerekekkel küzdött meg, mint sárkányokkal például. Tehát, hogy igyekszünk egyrészt fizikailag is, de hát nálunk elsősorban nyilván így a szellemi-lelki bevonás az a fontosabb, az van előtérbe. Remélem nem látod azt, mikor ott vannak a gyerekekkel, a felnőtteken, hogy jaj, hát ebből mi már kinőttünk, hanem inkább azt látod, hogy azonosulnak ott a gyerekekkel, és abszolút, hogy ugyanolyan, igen. Mert hogy oda szeretnék kiukadni, hogy mennyire fontos, hogy felnőtt korunkban is megmaradjon ez a gyermekénünk. Nem mondom, hogy minden felnőtt, mert sajnos vannak olyan felnőttek, akik annyira előítéletesek, hogy oda se jönnek akár a gyerkőccel, és inkább csak beállítják a gyerkőcöt a sorba, ő meg elfordul addig valami másra, de aki viszont ott marad a gyerkőccel, ők viszont nagyon-nagyon-nagyon szeretik. Tényleg ugyanúgy, ahogy a gyerkőc, ugyanazzal sőt, talán még jobb lelkületben, ugyanúgy végigélik az egészet, amíg elkészül egy ilyen. Helyes, mert ez maradjon is bennünk, mert szerintem van olyan felnőtt is, aki akár rendel tőled, nem gyermekének, ugye? Igen, pont ezt akartam mondani. Hogy kötődjünk ehhez. Igen, volt olyan, aki úgy magának, hogy akkor őt vessen meg babában, és akkor gondolom szeretett babázni gyermekkorában, és most örült, hogy lesz egy ilyen. Sőt, volt olyan, hogy szerelmes párt festettem meg, hogy akkor a fiút is, meg a lányt babában elkészítettem. És akkor ez volt a meglepetés ajándék a párjának. Úgyhogy hát ilyen emlék, vagy szép. De én szívesen látnék ilyen babát, akár egy olyan gyerekorvosi rendelőnél játszó sarokban, vagy akár már kerültek el babáid helyekre. Igen. Anya otthonban is van, illetve gyermekpszichiátriai rendelőbe is került baba. Úgyhogy. Mert hogy azt gondolom, hogy játszani jó, és a játék soha nehogy a divatból sem menjen ki, meg az életünkben is végig ott maradjon. Ez fontos lenne mindannyiunknak. Köszönöm, hogy ma is figyeltek ránk, és tudják, napi témáinkhoz kapcsolódóan érdekes cikkeket találnak a ridicule.hu oldalon. Viszontlátásra mindenki! A műsor támogatója
A Hilia DSL koncept.